Sziasztok, bemutatom nektek a Samsung GS 2013. 2. hó 14-én kijött új frissítését. Megint Samsung GS magyar vagyok. És megmutatom, hogy hogyan kell frissíteni. Még nem is próbáltam ki, most láttam meg, hogy van frissítés, és nyomjuk az igényre. Remélem, hogy jó lesz, mert nekem az kell, hogy jó legyen. Látjátok, még új verzióra frissíti. És itt nem újat, vagyis hát letölt egy újat, de legalább nem kell még azzal szórakozni, hogy letegyük. Azért nem fogok beletekerni, mert meg akarom mutatni, hogy is történik. Ez már meg is nézhetitek persze, hogy mik folyamatokat csinál, de ezt nem is muszáj. Új színnel sublinátum GS, de már remélem, hogy tudjátok melyik a legjobb, a 2.0-as. Az a legjobb kép. Amiken láthattuk Szabéba a trollnak is a videója, az a Meganci rakójának. Na, az a GS verzió a 2.0. Ez eltarthat valamelyik gépnél, aminél lassabb az internet, akár 10 percig is, persze, vagy akár maximum 4 óra. Akinek teljesen lassú, az inkább töltsen internetről, mert még sokáig fog neki tölteni. Mindig frissítettem a GS 2.0-as kerestem, és valamit nap persze meg is találtam, ennek nagyon örültem. Remélem, hogy visszakapja most a jó formáját is. Na igen, ilyenkor várni kell, mert amikor a telefon felismerő telepíti, most már végig is ment. És mindjárt újra is indul nekünk, szerintem. Kész lesz. Hát nálam 3 perc volt, úgy látszik. Vagyis hát nem pontosan, de 3 perc körül. És most telepíti a Samsung USB drive-et, amit mondtam, hogy ráligat a telefont, így ismeri fel. Vagyis ezzel. Samsung USB driver. Samsung USB olvasó for mobile phones. Hát így sokat kell szinte várni, mert még ilyen nem volt, de nem baj. Na, most be is hozta. De jó, új verzió. Gratulálunk, GS. Új verziótok van. Köszönjük, GS. Nagyon jó, új verziótok van. Azóta már mi újult meg? Itt a nem új. Van valami új mód? Oké. Van könnyű mód is, tudtátok? Na, köszönjük, hogy megnéztetek, sziasztok!